A 2-es Golf pick-up-val. Na nézzük, Varga Pali bácsit! A 2-es Golf pick-up-val, vagy pedig az Audi A3-as, aki nagyon remekül beállt hátsó kerékkel, de első kerékkel kellene. Tomi bácsi, kemény legyél! Tomi bácsi, az a fia, Toncsi, ő Pali bácsi, Varga Pali. Pali bácsi, egy öreg urak indulás volt, aztán fölnek az öreg. Jó megy a kis pikát, gyerekek, jól megy. Na nézzük, mennyit megy, 402 méteren, 14-5.